A Tavalux többfunkciós tanulójárás segítő, innovatív és tartós megoldás 6-24 hónapos gyermekek számára, amely ötvözi a minőséget, a biztonságot és a kényelmet. Könnyen átalakítható, tolható kisautóvá, így elkíséri a gyermeket az első lépésektől az aktív játékokig. Előnyök: 2 az 1-ben, járássegítő és tolható autó. Magas biztonsági szint, fékrendszer, leesés elleni védelem lépcsőn, kézbecsípődés megelőzése. Kényelem, puha ülés, erős háttámla, lábtartók. Fejlesztő funkciók, zené és fénypanel, tanulókormány és gombok a motoros készségek fejlesztéséhez. Minőségi anyagok, környezetbarát PP műanyag, strapabíró szerkezet akár 50 kg-ig. A Tavalux segíti az egyensúly, a koordináció és az izomerő fejlesztését, miközben biztonságos és vidám környezetet biztosít. Ez több, mint egy járássegítő. Megbízható társ a korai fejlődés időszakában. A vásárlás mellé egy egyedi UAB Pigus PDF könyvet is kap a Tavalux márka történetéről és kihívásairól.